Azt sokkal jobban izgulok, mint te. De mindegy. Hát beszélgessünk úgy, mint hogyha a buszon beszélnénk. Igen, azt kéne, szóval. Akkor csináld meg, majd utána elkezdem. Közben is csinálom. Ja, hogy ez már megy? Igen, már most beindult, csak el kellene kezdeni. Sziasztok! Üdvözlünk mindenkit! Én Julcsi vagyok, amint azt már biztosan tudjátok, és ő pedig itt mellettem Cinke Máté, aki nem ismerné, ő a The Sign zenekarban az énekes, és nekem egy nagyon jó barátom, illetve nekünk egy nagyon jó barátunk Ábellel, és a mai napon a megosztóság témájáról fogunk beszélni, úgyhogy tartsatok velünk! Jó? Szerintem az így jó. Jó, csak nem tudom, hogy köszönjék-e. Azért kértem fel most Mátét erre a beszélgetésre, mert ők ugye felléptek a Duna TV-n látható Dal című műsorban, és el is jutottak elég sokáig a zenekarukkal, és elég sokszor megkapták azt a kritikát, és ez lehet pozitív, meg negatív kritika is, hogy ők megosztók, mint zenekar. Hogy élted meg te azt, hogy a zenekarotokat megosztónak gondolják? Igazából a megosztóság az szerintem pozitív volt a műsorban, legalábbis úgy lett kiemelve. Bot Miki mondta, hogy inkább legyünk egy egérfeje, mint egy elefántnak a feneke. És ezzel is utalt arra, hogy megosztó lesz a dalunk, meg az egész zenekar, mint jelenség. És ugye ezt így nagyon pozitív fényben tüntette fel, ami miatt én is így vélekedek erről. És nem csak amiatt, hanem tényleg így is gondolom, hogy ugye a megosztóság az azt jelenti, hogy vannak értékeid, és hogy te vagy valamilyen, hogyha most így nagyon nem meg akarjuk fogalmazni. És ez tulajdonképpen azt jelenti, hogy én azt állítom, hogy A, és aki pedig hallgat vagy olvas, és mindegy ilyen csatornáról van szó, az pedig azt gondolhatja, hogy B. De az a tény, hogy én állítom azt, hogy A, az azt jelenti, hogy én vagyok valamilyen, és valamilyen meggyőződésemből vagy tapasztalatomból kifolyólag nekem van egy véleményem valamiről. És szerintem ez már önmagában egy nagyon jó dolog, mert ugye, hogyha én azt mondom, hogy A is és B is, az ugyanaz, mint hogyha nem mondanék semmit. Tehát, hogy ez azt jelenti, hogy valamilyenek vagyunk, és nem vagyunk semmilyenek. Amúgy ez egy nagyon jó megfogalmazása szerintem is a dolognak. Akkor igazából ezek alapján szerinted megosztónak lenni inkább pozitív dolog? Ilyenkor így eszembe jutnak a celebek, meg ezek az emberek, hogy ugye ők is megosztóak, de hát igen, ez nehéz kérdés, mert ugye itt azt kéne valahogy megkülönböztetni, hogy tényleg ez a saját meggyőződésedből állítod azt, amit állítasz, vagy pedig mondjuk ez a megélhetésed, hogy állítasz valamit, és azzal megbotránkoztass valakit. Mert ugye a celebeknél ezt látjuk, hogy ők ugye megbotránkoztatják az embereket. Igen, és tehát amúgy ez tök jó, az lenne így elmondani. És az is megosztó. Igen. Csak ugye van ennek negatív és pozitív vetülete is. Az alapvető probléma az tényleg az, hogy nem a belső meggyőződés és a saját értékrendszeredből fakad a te véleményed, hanem hogy színlapra. Hanem igen, mert akkor ez egy tökéletes beszélgetés lehet reggel a villamoson, hogy úristen, már megint mit csinálta XY. Hát mert ennek van hírértéke nyilván. Tehát inkább annak van, hogy valami megosztót csinálsz, mint hogy beolvadsz a tömegbe. Szóval, de igen, akkor visszatérve ez, tehát alapvetően inkább pozitív, akkor most a ti esetetekben legalábbis ez inkább pozitív. Szerintem abban az egy esetben pozitív, hogyha a véleményed az tényleg saját meggyőződés és saját értékrendszeren keresztül fejeződik ki. Én azt vettem észre, hogy a művészvilágban nagyon-nagyon sokszor értéknek tekintik azt, hogyha te valamiben más tudsz lenni, és ez nektek ugye a dal kapcsán is megmutatkozott. Viszont valamiért a nagy közönség, vagy az átlagember, és ezt most nem annyira csúnyán mondom, inkább így, csak így értitek úgyis, tehát hogy az átlagember viszont nem feltétlenül tekinti ugyanezt értéknek.
És hogy ezt te mit gondolsz erről? Mit gondolsz erről, hogy ennek másképp kellene lennie, vagy ez egy ilyen teljesen normális dolog, amit fogadjunk el és kész? Gyakran szerintem egy jó kérdés feltevés többet ér, mint hogyha egy választ akarunk nyomni valakinek a torkán. Szóval, hogyha ez valakiben már elgondolkodtat valamelyik dalunk valamilyen témával kapcsolatban, egy jó gondolatot ébreszt, vagy egyáltalán megmozgatja valamilyen szinten, akkor szerintem már elértük a célunkat. Akkor szerinted azok és nem mondunk nyilván neveket, de akkor azok a művészek vagy előadók, akik bele merülnek a nagy tömeg vizébe, tehát hogy ugyanúgy elmondhatnád a másikról, a harmadikról, a negyedikről teljesen ugyanolyan dalokat ír, mondjuk adott esetben, vagy ugyanolyan dalai vannak, akkor az akkor ilyen értelemben az inkább rossz. Hát, ugye itt megint az van, hogy ugye valakinek ez, hogy egyetért mondjuk a tömeggel, vagy nagyon szembe megy a tömeggel, az a megélhetése. És szerintem itt lesz ez probléma, hogy nem azért csinálja azt, amit csinál, és úgy, ahogy csinálja, meg nem azért mondja azt, amit mond, és úgy, ahogy mondja, hanem mindennek megvan minden mögött az áll, hogy a számítás, a puszta számítás, és nem a meggyőződés. Most akkor így a zenekaros dolgokat félretéve te, mint Cinke Máté, te egyébként egy megosztó személyiségnek tartod magad? Hát igen, mert ugye megosztóság az, ugye hogyha valakinek van egy tézise, és én azzal mondjuk egy más dolgot állítok, vagy megvilágítok egy másik oldalt, de onnantól kezdve egy megosztottság keletkezik a két személy közt, most mondjuk így. És ilyen értelemben én megosztó vagyok, de szerintem ebben az értelemben mindenkinek megosztónak kellene, hogy legyen. És aztán pedig, hogyha megvannak ezek a belső vélemények, ezek a belső drive-ok, akkor ezeket a véleményeket már lehet összeütköztetni. És szerintem az nagyon-nagyon hasznos egyébként, hogy kulturált módon véleményeket és álláspontokat össze tudjunk ütköztetni, és egy konfrontálódás jöjjön létre, mert abból mind a két, ez win-win. Tehát, hogy mind a két fél tanul valamit, és én amit mindig ki szoktam emelni az ilyen vitatkozásban, vagy ilyen vitaszituációban, az a nyitottság. Mert gyakran, és nem mondom, hogy Magyarországon ez a jellemző, de akár mondhatnám. Szóval, hogy eleve úgy megyünk bele egy vitába, hogy nem is vagyunk kíváncsiak arra, hogy a másik mit akar mondani. Én el akarom mondani, amit én. És miközben a másik már mondja, te már azon gondolkozol, hogy te majd mit fogsz reagálni, hogy lenyomd a másikat. És én ezt annyira nem szeretem, és azt akarom, hogy legyünk nyitottak, hallgassuk végig, figyeljünk oda, értsük meg, hogy miért mond, és neki mit jelent. Mert ami neki azt jelenti, az neked nem biztos, hogy azt jelenti, és ezért nem tudjuk megérteni. Viszont, hogyha odafigyelünk rá, akkor tudunk az egészről úgy beszélni, ahogy kellene. Akkor most Júcsi, hozzád fordulnék egy kérdéssel. Ugye te is osztottál már meg sokféle tartalmat ezen a csatornán, és ha jól tudom, voltak közte olyanok is, amik nem ilyen mindenki által maximálisan elfogadott dolgok, és hogy te ezt hogy élted meg, vagy egyáltalán kaptál-e negatív üzeneteket? Amúgy kaptam. Voltak itt a konkrét videók alatt is voltak egy negatív hozzászóló vagy negatív hozzászólások. Én egyébként úgy vagyok ezzel a témával, hogy nem hat meg annyira nagyon, tehát hogy nem veszem különösebben magamra. Én is azt gondolom, hogy az, hogy elmondom valamiben az én véleményemet, azt a meggyőződést, amit én képviselek, azt tudom, hogy azt lesznek emberek, akik nem úgy fogják gondolni, és ezt valószínűleg ki is fogják fejezni. Tehát ez a videó alatt is lesznek olyanok, akik nem úgy fogják gondolni. Elképzelhető, egészen elképzelhető. Örülünk neki. Nincs egyébként ezzel
ezzel tényleg semmi probléma nincs. Én nekem egyetlen egy problémám van ezekben a szituációkban, hogy te elmondasz valamit nem rossz szándékkal, és igyekszel segíteni, tanácsot adni másoknak, és van, aki pedig ezt úgy viszonozza, hogy már pedig ő rossz szándékkal írja, tudatosan olyan módon, ahogy te soha nem fejeznéd lehet ki magadat, és utálattal nyilvánvalóan nem tudom, felháborítja, vagy teljesen mindegy, hogy miért, miből fakad ez. Szóval azt gondolom, hogy ez egy normális dolog, hogy engem is megosztónak tartanak valamilyen szinten, és ha ez, amit én képviselek, az ilyen módon megosztó, akkor legyen. Szóval, hogy én is úgy vagyok vele, mint te, hogy én azt gondolom, hogy ahhoz, hogy valamit tudjunk közvetíteni, és ne csak ilyen most az én esetemben tömegvideókat gyártsak, ahhoz ez kell, és kész, és valószínűleg nekem, már nem mondok ilyeneket, mert nem akarom rosszat mondani így előre, de lehet, hogy nekem soha nem lesz 1 millió feliratkozóm, mert nem csinálok kifejezetten mainstream dolgokat, de ha valakinek ez értéket közvetít, ha valaki ebből tanul, ha valakinek ez segít az élethelyzetében, akkor megérte. És akkor teljesen mindegy, hogy én ezen 1 forintot is kerestem-e, vagy hogy hány feliratkozóm van. Hát igen, meg ugye azért nagyon jó, hogy azért vannak ilyen csatornák, mert hogy alapvetően értékválság van szerintem így most a 21. században. És ugye vannak régi értékek, amiket már ugye burjánzottak, és vannak rossz irányzatai, meg jó, és minden ember óvatos, és így bezárkózott ezektől, hogy most bármiből lehet negatív, és ezért inkább nem is gondolunk semmit, mert veszélyes, ha gondolunk valamit. Szóval hogy az emberek szerintem lehet, hogy már így félnek valami mellett egyáltalán a voksukat letenni. Mert hogy káruk lehet belőle nyilvánvalóan, vagy ha nem is kár, de hogy legalább az, hogy megosztónak tartják. Ja. Én nagyon-nagyon szépen köszönöm Máténak, hogy ma itt volt velünk, és egy tök jót beszélgettünk. Szerintem nagyon hasznos és érdekes beszélgetés volt ebben a témában ez. Szívesen. És ha szeretnétek egyébként még hasonló videókat látni más ismerőseimmel, barátaimmal, akkor mindenféleképpen ezt a kommentekben írjátok meg, és esetleg azt is írjátok meg, hogy milyen témában szeretnétek még egy ilyen kibeszélést is, videót vagy videókat látni. Hogyha szeretnétek megtalálni minket más platformokon is, akkor itt megtalálhatjátok a Máténak és a zenekarnak is az elérhetőségeit, és itt pedig az enyémeket is, és nincs más szerintem hátra, mint hogy elköszönjünk, és tök jó napot és szép napot, és mindent kívánjunk nektek. Sziasztok! Ciao, ciao! Tudom, hogy köszönjük. Ciao, ciao! Jó van, szerintem ez pöpec.